Sziasztok! Megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok a következő 48 órára. Szokás szerint van egy egyes csoport és egy kettes csoport, és fogjunk is hozzá. Lássuk, hogy akik az egyes csoportot választják, számukra mit mutat a kártya, hogy mi lesz a következő 48 órában, milyen energiák vagy történések érkeznek. Aki még nem tudta eldönteni, hogy melyik csoportot választja, az gyorsan állítsa meg a videót, és akkor, ha eldöntötte, akkor úgy nézheti tovább. Szóval lássuk, hogy akik az egyes csoportot választották, nekik mit mutatnak a lapok. Lássuk, mit mutatnak a lapok. Kijött a róka, a lóhere, a kert, a levél és a madarak. És ez alapján én azt gondolom, hogy függetlenül attól, hogy vannak kisebb-nagyobb igaztalanságok az életben, egy szerencsés jó kis 2 nap áll előttünk, mert mind a lóhere, ami ugye alapvetően egy szerencse jelölő, mind a nyilvánosságot jelentő kert, ami megint csak azt jelenti, hogy egy őszinte, tiszta, nyílt kommunikáció, tehát mindent lehet úgy csinálni, ahogy van, nem kell titkolózni, nem kell mást mutatni, és a levél is azt mondja, hogy kommunikációs szinteken ezek, ha őszintén, tisztán elmondjuk a gondolatainkat, akkor jól járhatunk. És bár a végén ott vannak a madarak, ami időnként a pletykát jelenti, időnként a nem teljesen valós híreket, azért én azt gondolom, hogy összességében ez a 3 középső lap, ez dominánsabb, és mégiscsak jól jövünk ki ebből az egészből. Bár van valami, ami nyom. Tehát, hogy itt az elején a róka, a végén a madarak, mind a kettő így, mint közre zárja, azért megjelenik az életünkben az a valamiféle negativizmus, valamiféle hamisság, valamiféle nem teljesen igaz dolog, beszéd, kommunikáció szinteken, de mondom, a vége, és minden jó, ha a vége jó, tehát a végén azért a jó, a pozitív összetételű energiák lesznek a döntők. És lássuk akkor, hogy mit tudhatunk meg többet, bővebben a rókáról, tehát a rókára kérnék szépen valamilyen plusz információt, hogy mi ez a hamisság, mi ez a nem teljesen igaz dolog. Hát egyelőre kijött a hegy és a virágcsokor. Vannak problémák, olyan problémák, nem is kicsi problémák az életünkben, amelyek időnként arra késztetnek, hogy ne legyünk őszinték magunkkal. Nekem most a hegy és a virágcsokorból az jön, a virágcsokor, mint ilyen kis ajándék magunknak, és én úgy gondolom, hogy ez saját magunkkal való kommunikációra utal. Tehát, hogy vannak olyan problémák, amikkel nem akarunk szembenézni, mert őrült nagyok. Egyszerűen nem is látjuk a végét, nem látjuk a tetejét, nem látjuk, hogy mettől meddig ér, csak azt tudjuk, hogy nagyon nagy problémáink vannak vele,
és fogjuk magunkat, és mint hogyha a hegynek a nyomasztó jelenlétéről nem akarunk tudomást venni, akkor nekiállunk az aljába virágot szedni. És akkor nem veszük észre, hogy egyébként egy őrült nagy hegynek a lábánál szedjük a virágot, és így nem nyomaszt. Mert a virág az szép, és eltereli a figyelmünket arról, hogy valójában mi van. És ez nagyon hasznos is gyakran. Tehát az, hogy ne állandóan ezen rágódjunk. Viszont én most itt azt érzem, hogy most elérkezett az idő arra, hogy szembenézzünk ezzel a hegynyi problémával, mert valamiféle támogatást is kapunk, de kérlek szépen a kertre valamilyen plusz információt. És kijött a kereszt és a kulcs. És igen, jól éreztem, hogy valamiféle támogatást is, energia támogatást is kapunk, lehet ez valaki közelálló vagy más személy részéről érkezik ez a támogatás, de érkezhet közvetetten, tehát olyan láthatatlan formában, amitől bennünk egyszerűen csak meg lesz a szükséges erő ahhoz, hogy szembenézzünk a problémánkkal, és mert ez a támogatás ez olyan módon érkezik, hogy mindjárt adja a megoldás kulcsát is a kezünkbe. Úgyhogy itt most mindenkit arra biztatnék, hogyha vannak ilyen időnként elleplezett nehézségei az életben, akkor most rá lehetne nézni, és úgy figyelni a környezetet, úgy figyelni a környezet eseményeit, a beszédeket, a beszélgetéseket, hogy mi az, ami kapcsolódik vele. Mert ami kapcsolódik ezzel a nehézségünkkel, abban benne lesz a megoldás is. Úgyhogy eddig ezt látom, de a madarakra is kérnék szépen még plusz információt, ez mit jelent itt a végén. Hát a nap és a hold jött ki rá, pont amit éreztem, tehát, hogy ezek a pletykálkodós, csivitelős, cserregős beszélgetések a környezetünkben, azok tartalmazni fogják a nappal a megoldást, és a holddal azokat a rejtett igazságokat, amikkel mi nem akarunk szembenézni. Valójában ezek lesznek a megoldás kulcsai, amit a középső lapnál kijött, úgyhogy akik ezt a csoportot választották, azoknak a következő 2 napban az a tanács, hogy merjenek szembenézni a problémájukkal. Most van itt az idő, most fog érkezni valamilyen olyan kommunikáció, vagy bármi a környezetükből, ami a segítségükre lesz, hogy meglépjék, és legyen bátorság is hozzá. Mert a szerencse itt van, és tényleg csak a bátorság hiányzik. Úgyhogy köszönöm, hogyha itt voltál, megnézed, lájkolsz, feliratkozol, és közben elaludt a mécses is, úgyhogy minden jót kívánok. Sziasztok! No, miután meggyújtottam a mécsest, mehetünk is tovább. Lássuk, hogy a 2-es csoport számára mit mutatnak a lapok a 2-es csoportnak. Előtte vagy elalszik a másik is. No, most már mind a 2 mécses ég, úgyhogy lássuk, hogy a 2-es csoportnak mit mutat a kártya, mi az, amit számukra üzennek a kártyák által. Mire kell figyelni?
Hát ez egészen más jellegű. Kijött a kelyhek lovagja, az uralkodónő, a végítélet, a botok hetes és a csillaglapja, és ezek alapján valami párkapcsolati dologról lehet szó, ahova beköszönhet egy érzelmes lovag, egy olyan valaki, aki hát nem annyira megbízható. Így elsőre nem. Lehet, hogy lesz belőle majd megbízható valaki, de ez most pillanatnyilag még nem abban a stádiumban van ez a lovag. Viszont akihez beköszönt, akihez bekukkant, úgymond, az az uralkodónő. Ő viszont egy nagyon is tisztában van a helyzetével, nagyon is uralja az életét, nagyon is jól érzi magát, és ő önismeret szintjén is nagyon kész van. Tehát neki nem nagyon kell már önmunkálkodnia. Szóval aki az uralkodónői státuszt birtokolja, annak helyén van az önszeretete, annak az önmagát jól ismeri, az önbizalmával nincsen gond, az úgy oszt ki másokat, hogy közben simogat. De akit simogat, azt tudja, hogy hú, én most nagyon lelettem teremtve. Tehát ez az uralkodónő, ez nagyon is a helyén lévő hölgyet, vagy akár urat is jelenthet, mert az is lehet ilyen energiában. És a végítélettel pedig azt mutatják a lapok, hogy ez a találkozás a kelyhek lovagja és az uralkodónő között azért ez egy nagyon fontos, az ő életüket jelentősen befolyásoló találkozás. A botok hetesével tulajdonképpen valamelyikük védekezik is. Talán lehet, hogy a kelyhek lovagja van még ebben a védekezős pozícióban, azért lovagként jelenik meg, és nem mint uralkodó vagy kelyhek királya. Ő még nem meri elfogadni ezt az érzés cunamit, amit egy kelyhek királya például érez, vagy megél, vagy mondjuk amit az uralkodónő esetleg rázódíthat. Úgyhogy ő még azért igencsak védekező helyzetet is fel tud venni, viszont azzal, hogy jön, és azzal, hogy védekezik, ez a jövök is, de védekezek is, de azért megyek is, haladok is előre, ezzel a kis táncával tulajdonképpen a saját gyógyulásán dolgozik. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, nekik egy ilyen szituáció nézhet be a következő 2 napban, hogy belekóstolhatnak egy ilyen találkozásba, aminek tulajdonképpen a fő funkciója a lélek gyógyítása, az önbizalom gyógyítása, és hogy kinek a részéről, hát az, mint mondtam, nem teljesen egyértelmű, tehát az uralkodónő nem feltétlenül jelenti azt, hogy a női fél az, aki uralkodónői minőségben van, lehetséges, hogy a férfi fél van uralkodónői minőségben, és a nő a kelyhek lovagja energiáját birtokolja, tehát neki vannak még ilyen védekező, támadó attitűdjei, de rákérdezünk, hogy ez a kelyhek lovagjáról mit tudhatunk meg. Ki ő, mi ő, mit lehet róla tudni. Kijött rá a kelyhek 8-as és az érmék lovagja. Hát így már érthető, hogy miért csak kelyhek lovagjaként jött, mert ő a kelyhek 8-asával
Tulajdonképpen érzelmeit, vagy valamilyen mély érzelmeket hátra akart hagyni. Ő egy olyan érméklovagja, aki eddig lassan jött, aki valahol messze bóklászott, felpáncélozta magát, be sem akarta ismerni azt, hogy neki vannak érzései. Ő egyszerűen csak eljátszotta a hős lovagot, a megmentőt, de olyan lovagot, akinek nincs szíve, csak kardja van, meg lándzsája, meg pajzsa. Szóval ő csak ezt a szerepet akarta eljátszani, és az érzéseit azt teljesen ki akarta zárni. Viszont most úgy látszik, hogy meggondolta magát, mert már kelyhek lovagjaként érkezik, tehát hogy valami történhetett benne. Vagy túlságosan nyomasztották ezek a nehézségek, vagy érzések, amit ő hátra akart hagyni, vagy túlságosan lassúnak találta azt a mozgást, amivel ő közeledett. Minden esetre valamelyik, vagy esetleg mind a kettő rábírta arra, hogy gyorsabban és némi érzelmet kimutatva közeledjen. És abban az esetben, hogyha ez a kelyhek lovagja női minőségű, vagyis női testben létező valaki, akkor itt például ez az érmék lovagja minőség, ahol fel van páncélozva, ahol karddal és lándzsával és pajzsal védi magát, ez bizony jelentheti azt is, hogy nőként például támadólag lépnek fel mondjuk a férfiakkal szemben, ha azok nem úgy és akkor is pont azt, amit ők fejben kigondolják, akkor ebben az esetben ők egy ilyen támadó lovakként viselkednek, és abban semmi kehely minőség nincsen, hogyha így viselkedünk. És a kelyhek nyolcasa az ő esetükben jelentheti azt is, hogy úgy teszünk, mintha nem érdekelne bennünket az a másik. El is mondjuk, hát minket nem érdekel, hát ezen mi túlléptünk, de ez a 3 nap most pont azt mutatja meg, hogy hát a kelyhek lovagja beismeri, hogy nem léptem túl rajta ezen az egészen, nem akarok támadni, én egyszerűen csak örülni szeretnék annak, hogy vagyunk, örülni szeretnék a létezésnek, és örülni szeretnék az életnek, és pont úgy akarok örülni, ahogy adja az élet, és nem én szabom a feltételeket. Mert ha én szabom a feltételeket, akkor én már nem vagyok uralkodónő, mert az uralkodónő ő úgy uralkodik, hogy neki nem kell úgy feltételeket szabni, hogy kijelentő, tehát hogy kijelentem, hogy ez meg ez a feltételem, hanem mindenki az energiámból érzi azt, hogy én szabom a határokat, én szabom a feltételt, és meg sem kísérlik azt, hogy ezt valaki átlépje. Ez egy nagyon nagy feladat, és nagyon sok munkával jár, de amikor az ember odaér egy uralkodónői minőségbe, azt tudja, és mindenki körülötte. És a végítéletlapjával pont erre hívja fel a figyelmet, hogy mindenki tudja, érzi az uralkodónői minőségét az illetőnek, úgyhogy még megkérdezem itt a botok 7-esét, hogy itt mit jelent. Hát botok 5-öse és az érmék 2-ese, 5 meg 2 az 7, botok is van, meg bizonytalanság is. Igen, tehát az, amit mondtam az előbb is a kelyhek lovagjánál, hogy ő azért védekezik is, és valahogy pont erre, amit
Kelyhek 8-as és érmék lovagjára elmondtam. Ez pont ezt igazolja vissza, ez a botok 5-ös és érmék 2-es, tehát, hogy még magában sem tisztázta le ez a kelyhek lovagja, hogy ő kicsoda, micsoda, mit akar, akarok-e menni, nem akarok-e menni, akarom-e ezt a kapcsolatot, nem akarom ezt a kapcsolatot, merjek-e megnyílni neki, vagy nem merjek megnyílni neki, vagy most megnyílok neki, aztán egy óra múlva meg bezárok és védekezek. Szóval ez a két lap így nagyon is alátámasztja ezt a botok 7-esét, és akik ezt a csoportot választották, számukra az a tanács jön most, hogy amennyiben egy ilyen kapcsolatban van részük, ahol nem teljesen a szeretet uralkodik, hanem bizony időnként van az, hogy egóból csak azért is én megmondom, hogy mi és hogy legyen, mert én vagyok. Ott azért célszerű lenne ezt így átgondolni, hogy biztosan célra vezető-e, biztosan eredményese, mindegyik félnek ez a jó mód, vagy lehet ezen változtatni is. Szóval így itt ez a tanács érkezik, hogy magunkba nézni, és megnézni, hogy mi van ott bent, mi az, ami erre sarkal bennünket, hogy így viselkedjünk, és mit tehetünk ellene, teszünk ellene, akarunk-e tenni ellene, vagy azt mondjuk, hogy én így vagyok, és kész, és nem érdekel, hogy ki mit mond. Ez is egy nagyon jó, mert legalább őszinte. Tehát, hogyha merünk azt mondani, hogy én nem akarok változtatni a jelenlegi stílusomon, mert én ilyen vagyok, ez egy ilyen őszintének ható dolog, esetleg az van még benne, hogy megjelenhet itt mögötte a sötét oldalunk, aki bizony néha olyan dolgokat mondat ki velünk, amit valójában mi nem is biztos, hogy úgy gondolunk, de erről majd máskor. Most köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogy megnézed, lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!